Ez a mostani rendszerrel az egyik legnagyobb gond a házi gyermekorvosok szerint, vagyis, hogy a hozzájuk kerülő betegek tünetei a néhány perces vizsgálat alatt csak ritkán jelentkeznek. Ennek ellenére, ha a szülő azt mondja, hogy a gyereke tegnap lázas volt, akkor az orvosnak el kell különítenie a többi gyerektől, vagyis igazolást kell neki írnia. Akkor is orvosi igazolás kell, ha a beteg meggyógyult és újra mehet közösségbe. Az igazolásért viszont ismét orvoshoz kell menni, ahol sok beteg megfordul, ezért elkaphat valamit. Nekünk gyerekgyógyászoknak is, ugye a munkatársainak egy nagyon régi és nagyon utált feladat ez az igazolásgyártás. Az adminisztrációnkat borzasztóan megnöveli. Semmi értelme nincsen. Igazából arról van szó, hogy leszögeznénk, hogy ez nem is egy orvosi feladat. A másik az, hogy a felelősség teljes áthárítása az orvosra, ez történik. Holott igazából nem mi vagyunk azok, akik valójában ismerjük a helyzetet, mert ki tudja, hogy mennyit hiányzik a gyerek, a szülő és a pedagógus. Tehát ez egy olyan lehetetlen helyzetet tudna előidézni, ha nagyon követnénk, hogy én kérnék a pedagógustól egy igazolást, hogy mennyit hiányzott a gyerek, ő aztán majd kérne tőlem egy igazolást, hogy mennyit hiányzott a gyerek. De még ennél is nagyobb probléma, Tolna vezető házi orvosa szerint, hogy a mostani rendszerben sokan arra használják az orvosi igazolásokat, hogy az amúgy igazolatlan iskolai hiányzásaikat tegyék rendbe. A szülők felelőssége, ami úgy látjuk, hogy egy picikét úgy csökken az idők folyamán, az ezzel tulajdonképpen visszakapható lenne a szülői felelősség, mert kinek kell eldönteni azt, hogy mi a probléma, ki látja? A szülő. A szülő látja. Szó sincs róla, nem akarunk kivonulni orvosilag ebből. Tehát amikor a szülő úgy ítéli meg, hogy probléma van, azt ő neki el is kell tudni dönteni, hogy akkor megmutatja az orvosnak, vagy sem. Csak fölösleges olyan helyzeteket előidézni például, amikor esetleg a szülő is, hogy úgy mondjam, hazugságra kényszerül, mert szigorú törvények szabályozzák a hiányzást manapság, főleg az iskolában, és hát ennek anyagi vonzatai vannak. A legtöbb iskolában évente 3 nap hiányzást igazolhatnak a szülők, mivel semmilyen jogszabály nem tér ki arra, hogy évente hány szülői igazolás fogadható be, ezért az iskolák a saját belső házirendben akár több napra is felemelhetnék. A legtöbb intézmény ezt mégsem hajlandó megtenni. Az orvosok szerint viszont ennél biztosan többre lenne szükség, hogy ne nekik kelljen akár hazugsággal is igazolni a gyerek távollétét. Az éves 3 nap, amivel rendelkeztet a szülő, az borzasztó kevés. Tehát egy csomó manapság már wellness hétvégékre mennek, ugye egy csomó családi esemény, azokra elmegy ennek a 3-szorosa is, nem ez a 3 nap, és akkor hát mit csináljon a szülő? Véleményünk szerint kitiltás, meg én ezt a szót használom, elkülönítés kizárólag járványügyi okból szükséges, amit igazolnunk kell, hogy úgy megy vissza, hogy gyógyult. Tehát ez óriási nagy lépés lenne, hogyha ezt meg tudnánk lépni. A beteggyerek elkülönítése, ez a cél. Az elkülönítést azt meg lehet oldani úgy, hogy otthon tartja, mi telefonon konzultálunk, azért, hogy esetleg ide jöjjön egy gyógyult gyerekkel, hogy tőlünk kapjon egy igazolást, az megint rossz ötlet szerintünk. Aztán, hogyha olyan jellegű a dolog, hogy egy tényleg iskolakerülésről van szó, akkor nyilvánvalóan az meg egy gyerekvédelmi feladat, az pedig nyilvánvalóan, hogy a pedagógus jelzi a gyermekvédelmi szolgálatnak. Tehát ott megint lehet intézkedni. Éppen ezért indított most petíciót a Házi Gyermekorvosok Egyesülete, hogy rábírják a törvényhozókat a különös jogszabály megváltoztatására. A kezdeményezés ötletgazdája és a hozzácsatlakozók azt szeretnék elérni, hogy a szülő több mint 3 napot is igazolhasson, és hogy ne csak orvosi papírra lehessen visszaengedni egy korábban beteg gyereket a közösségbe. Olyan esetben is mi igazoljuk a betegség miatti hiányzásokat, hogyha a szülő felelősséggel otthon el tudta látni a gyermekét. Reggel lázas volt, délutáni rendelésre lejön, nem biztos, hogy bármit mi fogunk látni, vagy azt mondja a gyerek, hogy hasmenése volt reggel, hát ezt mi ott a rendelőben igazolni nem tudjuk. Tehát ilyenkor, ha mi azt leírjuk, hogy beteg volt, akkor ugye gyakorlatilag a szülőben bízva írjuk le, hogy a gyerek beteg volt és hiányzott. És ami még itt szintén probléma, hogy az igazolás megszerzése miatt akár még egy napot otthon kell maradni a gyereknek, mert csak másnap tud lejönni az orvoshoz, a szülővel együtt.